Köszöntünk minden kedves nézőt és hallgatót, ez itt a Talpalatnyi hulladék, mezitlábas beszélgetések a hulladékgazdálkodás izgalmas világából, Ladányi Rolanddal, a Mireo Nonprofit Kft. Ügyvezetőjével, engem pedig Kovács Bencének hívnak. Roland, itt ülünk Helyőpapi mellett lévő hulladéklerakó tetején, egy kis zöld szigeten. A beszélgetés végére ki fog az is derülni, hogy miért vagyunk itt mezitláb. Az utolsó kérdésem erre fog vonatkozni. Az lenne az első kérdésem, hogy mi jutott eszedbe, amikor most ide kijöttél, és megláttad messziről a lerakót. Milyen érzések keringenek általában ilyenkor benned? Régóta ismered, benne vagy az elejéről, tudsz igazándiból mindent rólad, de mi az az első benyomás, ami úgy megragadt téged ilyenkor? Hát rengeteg emlék először is, tehát akárhányszor jövök el, vagy itt az autópályán a hulladéklerakó mellett, és mindig ide kacsintok, mert hát valahol ez a kicsikét a saját gyerekem is. A ifjú mérnökként még, ha lehet így mondani, itt kezdtem a pályafutásomat, vagy a pályafutásomnak azt a fontos részét, amikor már arról beszéltünk, hogy valamiféle európai hulladékgazdálkodás. Ez egy nagyon-nagyon fontos lépcső volt mind a régió, de mind az én életemben is. Rengeteg kapocs, rengeteg személy, most is jöttem fel a domb tetejére, megállít mindenkivel beszélgetek, mindenkit ismerek értelemszerűen, tehát rengeteg ilyen pozitív emlék köt ide, mert azt gondolom, hogy ez egy sikeres sztori volt, egy sikeres projekt volt, és erre mindig szívesen gondol vissza az ember. Emlékszem, hogy egyszer beszélgettünk még pár évvel ezelőtt, és azt mondtad, egy ilyen félmondatod volt, hogy akkor kezdtél el őszülni, amikor a lerakó tervezése ment, mert hogy ez a projekt hozzátartozott, te akkor már műszaki igazgató voltál. Ez több mint 20 évvel ezelőttre kell visszamenni. 2003-4 körül kezdődött el a maga lerakó tervezése? Hát a tervezés, maga a létesítménytervezés igen, de hát ez a projekt hamarabb indult el. Hát az én pályafutásom ezzel a hulladéklerakóval nagyon-nagyon szorosan összefügg, mert az én akkori státuszomat alapvetően ez a hulladéklerakós projekt indukálta. Wow. Tehát én 99 óta dolgozom a cégnél, illetve elődjénél, és hát akkor az volt a feladatom, hogy ezt az egész hulladékos projektet az elejétől, tehát akkor még a pályázatírási szakaszról beszéltünk, végig tudjam vinni. És hát a legelső dokumentumokat én gyártottam a projektet 1999-ben, amikor megvalósíthatósági tanulmány előkészítés volt, tehát még itt nem nagyon beszéltünk hulladéklerakóról, nem beszéltünk EU standardnek megfelelő hulladékgazdálkodásról. Volt a régi Bogáncsúti hulladéklerakó, ami megint egy külön történet, azért, aminek én nagyon sokat köszönhetek. Szakmai értelemben nagyon sok mindent megtanulhattam ott, és utána jött maga a lerakó pályáztatásnak a folyamata, a végez előkészítés, és utána a tendereztetés, tervezés. És hát ez mindig egy nagyon nehéz ügy, sokszor, hogy megtervezni, mi legyen az, nem volt benne azért akkor óriási tapasztalat, azért azt is hozzá kell tenni, hogy szerettünk volna valamit, de azért nem volt akkora tapasztalat, mint ma már. Tudtuk a célt, hogy milyen irányba akarunk haladni, de nem volt könnyű. 2005. szeptember 15-én volt a lerakónak az ünnepélyes átadása. Hogy került ide a portugál nagykövet, arra emlékszel-e? Hogy nem, mert hát ez maga az egész projekt, tehát a beszerzések, kivitelezés alapvetően ez egy nemzetközi tendernek a része volt, és hát akkor a kivitelező az a Mota volt, aki egy portugál cég volt, és ők építették meg magát a hulladéklerakót, és ezért volt itt akkor a portugál nagykövet is. Láttam, visszakerestem archívumba ilyen képeket, hogy az ünnepélyes átadón az első szemetes kukásautó az egyébként éppen szelektív hulladékot borított le, hogy ugye ne legyen nagy kellemetlen szaghatás. Van valami emléked arról az átadóról, ami így megmaradt, hogy mélyen benned van, mérföldkő volt nyilván, nem csak gondolom a te életedben, hanem a régiónak, mint hulladéklerakó létesítménynek az életében is egy fontos mérföldkő. Hát nagyon vártuk, tehát ez egy nagyon fontos pillanat volt az életünkben, leginkább amiatt, és ezt is el kell mondani őszintén, hogy akkor még a működő Bogáncsúti lerakóval rengeteg probléma volt. És hát tényleg a hatóság jó indulatának volt alapvetően az köszönhető, hogy tudtunk addig működni,
ameddig az új hulladéklerakó létesítmény el nem készült, és tényleg itt mindenki már a centit vágta, hogy ezt tényleg meg tudja nyitni. Hát ez egy protokolláris esemény volt, sokkal fiatalabb voltam, tehát ha visszanézem, nekem is jó visszanézni, hogy azért akkor még mennyivel fiatalabb voltam én is, de hát ez egy klasszikus átadó ünnepség. Fontos volt, hogy akkor megtörtént a protokolláris, de bekerült a szelektív hulladék amiatt, mert utána ezt egyébként még kivittük, mert annak még az engedélyezési folyamata akkor nem záródott le. És ezért volt ez a szelektív hulladékos, tehát ez könnyű volt azért visszatakarítani, hogy ne okozzon problémát, mert megvolt a protokolláris átállás, engedélyeztés, és utána, amikor megvolt a megfelelő engedély, akkor tudott elindulni már a normál működés. Így a múlt idézés után kicsit rátérnénk arra, hogy hogyan is működik egy hulladéklerakó. Itt, ahol most mi ülünk, ez egy 10 hektáros terület. Nagyjából egy ilyen 2 millió tonna hulladék befogadására lett ez megtervezve. Most ez egy 23 méter körül járunk, vagy 20-23 méter között vagyunk itt most a földhöz képest. Érdemes lenne amúgy ezt a kis szigetet így keresztmetszetében megnézni, hogy ez milyen hulladékot tartalmaz az alattunk lévő 20 méter. Hogy működik egy ilyen lerakó? Mit lehet ide behozni? Mi ennek a menete? Van-e valami műveléssel kapcsolatos teendő? Mégis, hogyha egy átlaglakos nézi, azon kívül, hogy sok szemetet lehet itt látni, meg egy kicsit rendezetlennek tűnik, egy ilyen szemét hulladéktengernek tűnik. Mi az, amit el tudnál róla mondani? Mégis vannak azért korlátok, meg keretek. Hát maga a létesítmény annó is, és hát ma is ez a fő meghatározó hulladékáram, ez a települési maradék hulladékra, tehát települési vegyes hulladékokra épült, amit kvázi otthon a maradék kukába kidobunk. Tehát az, de sajnos látható azért, ha szétnézünk, hogy ebben rengeteg olyan haszonanyag lenne, amit kidobunk, és nem kellene, hogy itt legyen, de hát sajnos ennek egy része egy nagyon jó szelektív gyűjtés mellett is itt megjelenik. Tehát ez a meghatározó áram alapvetően itt a hulladéklerakón. Természetesen kerül be ide más anyag is, ami még nagyobb volumen egyébként az a építési törmelék. Most ha lehet értelmezni, az dimenzióban azért nagyságrendi eltérés van a települési hulladék és az építési hulladék között, de az is egy nagyon-nagyon fontos anyag, mert magát ezt a hulladéktestet stabilizálni kell. Tehát ha én most nem nézek hátra, de mögöttünk hallom a hulladék tömörítőgép, a kompaktornak a hangját, hogy nagyon fontos, hogy itt a hulladék, hogyha beérkezik, akkor ez megfelelően be legyen tömörítve. Nagyon sok oka van. Egyrészt hát nagyon fontos a kubatúra, hogy minél hasznosabban tudjuk kihasználni itt a térfogatát a lerakónak, tehát nem mindegy, hogy ebbe az engedélyezett volumenbe mennyi hulladékot lehet berakni, de emellett tűzveszély szempontjából nem mindegy, egy könnyed, tehát nincs betömörítve, nagyon sokkal könnyebben hajlamos arra, hogy jól tudjon égni, tehát rengeteg egyéb olyan ok van, ami miatt fontos, hogy megfelelően kezelve. Itt a legfontosabb gép a kompaktor, az, hogy ez folyamatosan járja és tömöríti a beérkező hulladékot a rétegekben, tehát nagyjából ha lehet minél inkább vékonyabb rétegekben, hogy minél nagyobb legyen a tömörítés hatásfoka, és itt az építési anyagokat tudjuk kihasználni, ezt beékeljük a települési hulladék közé. Nagyon sok tanulmány készült, hogy egyébként ezt térfogatot tekintve alapvetően nem is növel, hanem igazából kitölti azt a teret, tehát egy nagyjából 10-15%-nyi építési bontású hulladék, ami bekerül a települési hulladék mellé, az nem okoz térfogatbeli változást. Van olyan hulladék, ami mondjuk ide kerül és veszélyt tud jelenteni a lerakó működésébe, amit mondjuk ne dobjunk ki otthon kukába, mi az, amik itt problémát tudnak okozni? Hát nagyon sok ilyen hulladék van. Az igazság az, hogy ha egy vállalkozást nézünk, nagyon komoly szabályok vannak, mindent elkülönítetten kell gyűjteni, külön kell kezelni a veszélyes hulladékokat, de a háztartások ezek kicsit lazábban kezelik. És ma a legnagyobb veszély abban van, hogy otthon a kukába azt gondoljuk, hogy mindent ki lehet dobni. És mindegy, hogy mi az, a legegyszerűbb mód, hogy megszabaduljunk tőle, hogy akkor a kukát válasszuk, és emiatt rengeteg veszélyes anyag is be tud kerülni alapvetően a hulladéklerakóba. Ma ez trend, európai trend, és ez látható, a legnagyobb gondot alapvetően a lítium-ion akkumulátorok okozzák. Rengeteg ilyen egyszerhasználatos vagy eldobható termék van, amiben ott vannak ezek az akkumulátorok, amik nagyon-nagyon gyúlékonyak. Tehát kapnak egy kis mechanikai hatást, egy kis kompaktor dolgozik, megtöri, kap valamilyen hatást, és onnantól kezdve ezek nagyon könnyen ki tudnak gyulladni.
ami nagyon komoly veszélyt jelent, mert azért egy nagyon jó léghető anyagról van szó, mivel nagyon magas még a műanyag tartalma sajnos az ide kerülő anyagnak, ezért nagyon jól tud égni. És ha valaki követi a híreket, akkor azért lehet látni, hogy viszonylag sűrűn, épp a hétvégén is volt egy hulladéklerakó tűz, tehát hogy nagyjából szinte minden héten az ország valamely pontján kigyullad egy hulladéklerakó. És hát erre csak otthon tudunk odafigyelni, és nagyon fontos a megelőzés, hogy tényleg otthon erre figyeljünk oda, rendelkezésre állnak hulladékudvarok, be lehet vinni ezeket a termékeket, tehát megvan az út, ahová ez elhelyezhető, csak ezt kell tegyük, hogy eljusson oda. Az Európai Unió különböző célértékeket határoz meg a hulladéklerakás tekintetében. Magyarország számára is elő van írva egy ilyen célérték, hogy 2035-re a hulladéklerakási arány az 10% alá essen. Most a 2023-as évben olyan 51% körüli mennyiséget raktunk le a lakossági települési vegyes hulladékból. Azt néztem, hogy 24-ben már egy 3%-kal kevesebbet, nagyjából ilyen 48%-ot. Nincs már olyan sok idő a 10%-ig való lerakás elérésében. Hogy látod, mi a tendencia? Mennyire lesz ez elérhető? Maga a hulladék lerakás, mint olyan, és a lerakóknak a további széleskörű használata, élete, az a jövőben hogy fog kinézni? Hát ez nagyon izgalmas kérdés, hogy nagyon rövid az idő, nagyon-nagyon sok a feladat. Hát én azt gondolom, és úgy tudom, hogy Magyarországban kért egy derogációt, tehát egy 5 évvel ezt az időpontot is tovább tolni. Mert főleg most a koncesziós időszak most indult el, tehát a koncesszornak is erre fel kell tudni készülnie, tehát megoldást kell találni, de azt gondolom, hogy ma energetikai hasznosítás nélkül ez a dolog nem fog tudni működni. Tehát, hogy azt a vonalat kell mindenféleképpen meg, és nagyon sok mindent lehet otthon szelektálni, de azért látjuk azt is, hogy rengeteg olyan anyag van, ami nehezen kezelhető hasznosítási oldalon is. Tehát a csomagolások egy külön problémakör, amiről tehát napokat lehetne beszélni, hogy ez mekkora gond, hogy kombinált csomagolások vannak, amit nagyon nehéz újra hasznosítani. Tehát hiába műanyag, csak nincsen meg a vége. Tehát lehet, hogy otthon elkülönítetten tudom gyűjteni, mert azt gondolom, hogy jót teszek, és ez fontos is, hogy külön válasszuk és szeparáljuk. Viszont nem biztos, hogy megvan a másik oldala. Ennek a hasznosítói oldala, mert nincs meg hozzá a hasznosítóipar. És hát nagyon sok anyag esetében itt az energetikai út lehet, és azt tud hozzájárulni az, hogy a lerakóra kvázi az a 10%-os érték teljesülni tudjon majd a jövőben. Közbeszédben azért van arra példa, hogy azt mondjuk, ez bennem is egy nagy kérdés, hogy majd főleg a rekultivált hulladéklerakókat 50-100 év múlva kibányásszuk, nagyon sok olyan értékes anyag kerül ugye be, amit ma még talán nem tudunk hasznosítani, ahogy mondtad, vagy nincs meg az az útja, ami a könnyű hasznosítás felé terelni, vagy megérni egyszerűen anyagilag. Hogy látod, ez egy 50-100 év múlva erre látsz reális esélyt, hogy majd megbontjuk a befedett hulladéklerakókat, és ott a haszonanyagot valahogy megpróbáljuk kitermelni? Hát ez is megint egy nagyon izgalmas projekt. Nekem ezzel azért vannak kétségeim, megmondom őszintén, nagyon sok tekintetben, de ez egy gazdasági kérdés, semmi más. Tehát, hogyha erőforrásra van szükség, és már nem áll más módon rendelkezésre erőforrás, gazdasági értelemben, ami értelmezhető, akkor egy út lehet, de azért meg kell nézni, hogy mivel mi fog történni. Tehát, hogy itt van egy hulladéklerakó, hogy ebben a különböző anyagokkal azért mi játszódik le. Igen, nagyon izgalmas volt, amikor itt a múltban a Bogáncs úti lerakó rekultiváció volt, és én ásattattam kutatóárkokat, de érdekelt engem is, azért teljesen más dimenzióról beszélünk, más típusú hulladékok voltak akkor, de érdekelt, hogy mi volt mondjuk ott a 70-es évek környékén. Mi van abból ma? Hát ez most nagyjából igen, ez a 2000-es éveket jelentett, tehát mondjuk egy 30 év után. És azért nagyon sok minden nem volt már.
Tehát jó, a műanyag ma egy meghatározó, ami akkor az kevésbé volt jelen, de hát a fémek korodálnak. Tehát, hogy itt rengeteg olyan folyamat játszódik le egy ilyen hulladéktestben, ami az értékes anyagokra is valamilyen formában hatással lehet. Tehát vannak kémiai folyamatok, amik azért sok mindenre hatnak. Tehát ez ma azt gondolom, hogy alapvetően egy gazdasági kérdés lesz. Ma én nem tudom, és nem is akarom igazából megmondani, hogy mi lesz 50-100, vagy mi várható, hogy akkor milyen energiaforrásokra lesz szükség, mert ez a műanyag, amit alapvetően energiaforrásként használható fel majd, de én ebben a szkeptikusok közé tartozom. Azt beszéltük meg, hogy nem beszélünk meg semmit. Ez így van. És ez fontos, legyen spontán. Igen. Én ezt tartottam is, meg igazándiból nem is nagyon tudtuk, hogy tegnap este jutott eszembe, hogy a végén lehetne egy ilyen kis játékba belemenni, egy kicsit ilyen asszociációs játékra gondolok, hogy mondok szavakat, és ami elsőnek az eszedbe jut, vagy akár egy mondatba, egy szóba, vagy egy rövid történetbe kérlek válaszolj rá. Mindegyik szó valamilyen szinten kapcsolódik a lerakóhoz, illetve a hulladékgazdálkodáshoz. Depóniagáz. Hát érezzük. Nem, itt hát ez is egy sztori, mert mindig ha jönnek, vagy jöttek korábban hozzánk látogatók, és mindenki az első reakció fogja az orrát, idős van. És hát erre volt a korábbi német főnökömnek a mondás, hogy ez a pénzszaga, amit érzünk mi itt most is. De ez is egy probléma, kezelni kell itt is, kezeljük egyébként gázkutak vannak, el kell szívni, tehát hogy itt a metán kibocsátás ellen tenni kell, de ez része magának a szerves anyagoknak a lebomlásának, és itt üzemeltetői oldalon ez egy feladat, amit kezelni kell. Ha már a próbálok rövid lenni. Igen. Korábbi főnököd szóba jött Winterberger ügyvezető. Róla mi jut eszedbe? Hát nekem a köszönet és a hála. Én nagyon sokat köszönhetek neki, azt gondolom emberileg és szakmailag is. Az én életutamnak, hogy oda jutottam el, ahol ma vagyok, az nélkül nem lett volna, én azt gondolom. A lerakón lévő szivacs. Fú, egy probléma, tűzveszély szempontjából a kollégák nagyon-nagyon nem kedvelik. A nyári időszakban nagyon könnyen ki tud gyúlni, és hát nem szeretem. Körforgásos gazdaság. Sokat beszélünk róla, de még nem tettünk eleget. Csurgalékvíz. Bár ne lenne. Igen. Szállítani kell, nehézséget. Igen, megint egy üzemeltetési gond, hogy nem tudom mennyire tudják, alapvetően csurgalékvíz abból keletkezik, hogy esik az eső, vannak kémiai folyamatok a hulladéklerakóban, és ennek a végén a víz megjelenik a lerakó alján, a teljes lerakó ajzata szigetelve van, így ezeket a vizeket mi összegyűjtjük, és egy nagyon kellemetlen víz jön ki, amit el kell vinni, meg kell tisztítani, tehát ezt egyrészt gyűjteni kell, utána szállítani kell, meg kell tisztítani, tehát nem egy egyszerű dologról van szó, de ez is része a hulladéklerakó üzemeltetésnek. Kompaktor? Hát imádom egyébként, tehát mindig az volt régen, amikor még nagyon sokat voltam kint a lerakó, főleg a Bogáncs utcán, de itt is a helyi papiban a kezdetekben. Nagyon sokszor ültem be, és élveztem azt a hatalmas tömeget, amit lehet irányítani abból a fülkéből, illetve hát amikor csoportokat hoztunk ide, mindenkinek mondtam, hogy nézzem be, és mert ez egy élmény igazából. Azt gondolom. Tehát egy ekkora gép, ez egy hatalmas gép, óriási tömeggel, tehát ennek megvan a maga bája. És végül rekultiváció. Nagyon közel van már. Tehát ha visszagondolok, amiről itt beszélgettünk a kezdetekre, hogy akkor ez a létesítmény mikor készült, és hát akkor volt egy koncepció, hogy maga a depónia 20 évre fog megvalósulni. Hát most elkezdjük visszapörgetni a számokat, akkor most zárnunk kellene. Igen. Igazából szerencsére azért nem lett annyi hulladék, mint amivel annak idején számoltunk, vagy jól üzemeltettünk, és hatékonyan használtuk ki a rendelkezésre álló térfogatot. Ma azt gondolom, hogy nagyjából 5-6 év múlva ennek a hulladéklerakónak eljön a rekultivációja, be kell majd zárni. Ez is egy izgalmas projekt lesz, nem kis projekt, azt gondolom ezt megcsinálni, de lesz egy nagyon szép kilátó pont itt a helyőpapi térségben. Most is egyébként nagyon jó innen nézni, látni
a távolba, és egy kicsit magasabban nézve, és azért még van bőven méterben kapacitásunk, tehát tényleg egy egész komoly dombocskát építünk, aminek lehet akár bármiféle hasznosítása, más nem, majd építünk egy sípályát ide télen. Nagyon jó, ez már az osztrák példa, vagy a nem tudom, skandináv? Kopenhágában a hulladékégető oldalán alakítottak ki sípályát. Utolsó kérdésem arra vonatkozik, ugye, hogy itt mezitláb vagyunk. Lelépnél-e itt szívesen erről a kis műfüves szőnyegről, így mezitláb? Hát nekem nem okoz problémát. Igen, tényleg? Én, ha úgy van egyébként, nekem nincs fóbiám. Hát pályakezdő mérnökként az első feladataim között volt, hogy akkori Bogáncs úti hulladéklerakónak üzemeltetését átvenni, és hát rengeteg élményeket, és rengeteg olyan helyzetben voltam, ami hát nem volt kellemes, és nekem nincs ilyen gondom, bajom, tehát ha menni kellene, meg ha menni kellett, akkor... Most innen, mert akkor megkérjük a kollégát, hogy mutassa meg, hogyha tényleg bemered vállalni. Egy fontos van egyébként, és talán ez is egy üzenet, hogy egy talpalatnyi hulladék, vagy talpalatnyi föld. És hogy valahol erről is szólni kell ennek az üzenetnek, hogy nem mindegy, hogy hova megyünk el, és abból a földből mennyi marad földnek, és mennyi hulladéknak. Mert ha azért így haladunk és termeljük ezt rengeteg hulladékot, rengeteg értékes helyet veszünk el a bolygóból, és hogy talán ez lenne az egyik üzenet, én azt gondolom, itt a beszélgetés végén is, hogy nem mindegy, hogy mit teszünk otthon, mert annak ilyen hatásai vannak, és hogy minél több talpalatnyi föld, és minél kevesebb több talpalatnyi hulladék legyen. Nagyon jó zárszó, akkor megmutatjuk, hogy ha te bevállalod, én megmondom őszintén, én ezt kihagynám, én nem mernék így lelépni. Alapból így a mezitláb, nagyon régen mozogtam már bárhol is, ezen én is gondolkoztam, hogy mennyire elszoktam már ettől a mezitlábas dologtól, de akkor Roland, ha te ezt vállalod, hát akkor megmutatjuk. Ha ezen múlik, remélem nem szed szét utána majd senki sem, és nem lesz probléma, hogy én gyalogolok egy hulladék lerakón, de megígérem, hogy megmosom a lábamat utána majd. Nagyon nagy vállalás, nagyon jó. Roland lelépett a hulladékról. Arra figyelek, mert azért van bőven itt üveghulladék, tehát látjátok, hogy nem kevés, azért vagyok egy kicsit óvatosabb, de hát ez ennek a velejárója. Igen. Na, Bence? Szuper. Jó, akkor most már én is nem mondhatom azt, hogy... Igen. Bele. Ez volt a talpalatnyi hulladék, mezitlábas beszélgetések a hulladékgazdálkodás izgalmas világából. Arra buzdítjuk a kedves nézőket, hogyha nem is tudnak lelépni hulladéklerakón, de lépjenek fel a közösségi média felületeinken megtalálható oldalokra. Fent vagyunk Facebookon, Instagramon, YouTube-on és TikTokon is. Ebből a videóból is igyekszünk majd rövid részleteket kivágni. A következő epizódban pedig egy másik helyen fogjuk ezt a beszélgetést másik létesítménybe megvalósítani. Visszük a szigetet, költözünk és megnézzük, hogy ott le fogunk lépni a végén. Mindenféleképpen. Viszlát!